Pár éve volt szerencsén kimenni Amerikába, ahol megkóstolhattam rengeteg barbecue-s ételt, köztük volt az úgynevezett pulled pork burger coleslaw-val, vagyis tépett húskáposzta salátával. Sziasztok, üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma bemutatom azt a pulled pork receptemet, ami a leginkább hasonlít arra, amit kinn ettünk. A saláta összeállítását, akár csak a hús pácolását csinálhatjuk előző nap is, én is este készítettem el a salit, és csak másnap sütöttem a húst. Egy fél fej káposztát csíkokra vágunk, majd egy nagyobb tálba szórunk. Mellé öntünk 3 darab reszelt sárgarépát, amit nagy lyukú reszelőn reszeltünk le. Mehet rá 2 fejhagyma vékonyra karikázva, és egy negyed fej lila káposzta szintén csíkokra vágva. Két kis kanálsóval megszórjuk az egészet, és összeforgatjuk, hogy leveteresszenek a zöldségek. Míg ez megtörténik, összeállítjuk a saláta öntetet. 4 púpozott evőkanál tejfölhöz hozzáadunk 2 evőkanál majonézt, egy evőkanál mustárt, 2 kis kanál cukrot, és 1 evőkanálnyi citromból kinyert citromlevet. Alaposan összekeverjük, hogy elolvadjon a cukor, majd sózzuk és borsozzuk ízlés szerint. Újra elkeverjük, és már mehet is a zöldségekre. Ha már az összes zöldségem van öntet, akkor fóliával letakarva mehet a hűtőbe, hogy összeérjenek az ízek. A húspálcához 4 gerez zúzott fokhagymát egy tálba borítunk. Hozzáadunk 3 púpozott evőkanál piros paprikát és 2 púpozott evőkanál barna cukrot. Ha nincs barna cukrotok, nyugodtan helyettesítsétek kristálycukorral. 2 kis kanál sót is adunk hozzá az ízek egyensúlyának érdekében. Ízlés szerint borsozzuk, majd annyi olívaolajat öntünk rá, hogy sűrű paszta állagú legyen. Akkor jó, ha mindenhol átjárja az olaj, de nem folyik. Kanalazzuk rá és dörzsöljük be az előkészített húsunkba a pácot. Ez lehet sertéscomb, lapocka, akár kara is, de azt nem ajánlanám. Én most egy 1 kg 80 dekás combot használtam, amiről levágtam a hártyás és inas részeket, de a zsírnaggyát azért rajta hagytam. Egy öntött vaslábasba dobunk 5-6 negyedbe vágott vöröshagymát, és megszórjuk 1-2 kis kanál kakukkfűvel. Lehet friss is, de én jelen esetben szárítottat használtam. A hagymákra helyezzük a húst, és rákenjük az összes pácot, ami a tálban maradt. Míg dörzsölgetjük, a sütőt melegítsük elő 180 fokra. A hús mellé öntünk 500 ml kólát. Próbáljuk úgy önteni, hogy ne mossuk le a pácot a húsról. Rátesszük a lábasra a tetejét, és mehet is a forró sütőben 4 órára. Minél tovább van benn relatíve alacsony hőn, annál porhanyósabb és szaftosabb lesz a hús. Míg sül, azért óránként érdemes kivenni és meglocsolni a saját szaftjával a húsnak a tetejét.
Köszönhetően a hosszú sütési időnek alacsony hőn gyönyörűen szétesik a hús a legkisebb erőtől is, és belül pedig csodálatosan szaftos. Ahogy tépkedjük a húsit, forgassuk bele a megmaradt szafba is. Látszik, milyen gyönyörűen felszívta a szaftot a hús, ennek köszönhetően később sem fog kiszáradni. Adjunk a húshoz 250 g barbecue szószt, ami nálam most fele-fele arányban volt füstös és fokhagymás, de nem muszáj keverni. Alaposan forgassuk össze az egészet a hússal. Végső lépésként hamburgerbucira halmozzuk a salátát és a húst is, és fogyaszthatjuk is. Ezt a kettőst egyébként nem csak hamburgerként, hanem tortillába töltve is fogyaszthatjátok. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!